Na peace, sziasztok mindenkinek, én Fabinho vagyok. Na figyeljetek, ilyen próba kimülök Salzburgba, ugye édesanyámnál, itt van a mamám és az anyunk velem szemben. A mellettem lévő csajok, meg itt hülyének néznek, hogy beszélek a kamerába, mert közben megállás nélkül vlogolok ugye a kis kamerámnak a segítségével. Erről majd lesz egy videó a Tech csatornán hamarosan. Illetve egy dolog, amit meg szeretnék említeni mindenféleképpen, hogy az egy dolog, hogy itt ők a Starbucksban is mindenki iszta a jó kávéját. Ilyen kis finomság, minden, amúgy tényleg kurva jó a kávéjuk. Én meg ezt a szart iszom, imádom, vaníliás postortáit, de a legjobb. Na mindegy, viszont srácok, tudom, el vagyok tűnve durván 2 hete, mint az állat. Ezért elnézést is kérek. De az egészségügyi állapot, amiket a családi dolgok történtek, így meg ilyenek, úgyhogy ezt majd egy kicsit ki fogom fejteni. Na, nem durván, de egy picit. Viszont egy kis időt még kérek tőletek azzal kapcsolatosan, hogy mennyire vagyok aktív meg ilyenek, mert a privát oldalamon úgy betámadtatok engem, mint moszat, mint a szart. Úgyhogy, ja. Viszont mindenféleképpen, ezt nem fogom abbahagyni ezt a videózást, hisz ez az életem, gyerekek. Itt vagyok kész Salzburgba, és mit csinálok, fogom a kamerát a kezemben, meg a telefonon is kamerázok, érted? De egy kis időt még kérek, az egészségi állapotom folyamatosan javul, már napi szinten benyomok vagy 5-6 fogásnyi kaját, nem? Minimum. Hogy mondod? Minimum. Jaj, anyám kosztjára vagyok ráfogva. Úgyhogy srácok, nem kell aggódni, tényleg, nem sokára visszajövök, ez egy ilyen kis pihenő időszakom volt, ha azt nézzük, jó? Na, nem sokára információk tőlem, na már nem mondjuk nem Salzburgból, mert a jövő héten jövök vissza haza, magyar földre, de majd mindenről beszélünk, hogy mi történt, legyetek jók, addig is sziasztok, puszika, imádatéket!